Alapvető értékeink béke, biztonság és stabilitás. A béke oldalán állunk, elutasítjuk a háborút és az erőszak minden formáját. Hiszünk abban, hogy a társadalmi jólét alapja a nyugalom, a fizikai és gazdasági biztonság, valamint a kiszámítható intézményi működés. Stabilitás nélkül nincs tervezhető jövő. Tudás és egészség a jól működő, mindenki számára elérhető oktatási és egészségügyi rendszer a társadalom közös erőforrása. A tudás és az egészség nem luxus, hanem a lehető legjobb befektetés a jövőbe. Hazaszeretet és hagyománytisztelet. A hazaszeretet nem kizár, hanem összeköt, erősíti a közös értékeket, a történelmi emlékezetet és a kollektív elköteleződést a közjó iránt. A hagyományok tisztelete a közös jövő építésének alapja, nem a megosztás eszköze. A közös értékeink a nemzeti és európai hagyományaink tiszteletére épített haza minden polgár otthona. A teljesítmény és tisztességes verseny. A teljesítmény azt jelenti, hogy a legjobb tudásunk szerint átlátható és felelős módon az erőforrásaink hatékony felhasználásával érjük el céljainkat. A tisztességes verseny biztosítja, hogy mindezt olyan környezetben tegyük, ahol az esélyek egyenlőek, társadalmi összetartozás és szolidaritás a felelős, minden tagjáért kiálló társadalomban hiszünk. A szolidaritás a stabilitás alapja. A közösség ereje abban rejlik, hogy tagjai számíthatnak egymásra. Nemzeti szuverenitás. A szuverenitás azt jelenti, hogy az ország külső befolyástól mentesen határozhat a saját jelenéről és jövőjéről. Egy valóban független nemzet esetében a legfőbb döntések joga és felelőssége a nemzeti intézmények kezében van. A nép felhatalmazásával és érdekei szerint átláthatóság és elszámoltathatóság a közbizalom alapja, az átlátható, számon kérhető, felelős döntéshozatal. Az állami és önkormányzati döntéseknek világosnak, követhetőnek és indokoltnak kell lenni. A jó és a rossz döntések következményei egyértelműek, és azokat minden esetben érvényesítjük, magunkon is. 14 méltányosság és igazságosság mindenki szükségletei és lehetőségei szerint részesüljön a közjavakból. Nem az önkényes politikai alapon történő újraelosztásban, hanem az igazságos hozzáférés biztosításában hiszünk. Az elmúlt évek rendszer szintű társadalmi igazságtalanságainak felszámolásához méltányosságra van szükség, esélyteremtés és esélyegyenlőség. Az egyenlő hozzáférés biztosítja azt, hogy minden magyarnak ugyanannyi esélye legyen a boldog élethez. Alapvető fontosságú számunkra, hogy a származása, lakóhelye, kora, politikai nézetei, anyagi, egészségi vagy társadalmi helyzete senki elől ne zárja el a felemelkedés útját. Fenntarthatóság és hosszú távú szemlélet, a jövő generációk jólétét figyelembe vevő kormányzásra van szükség, amely politikai ciklusokon átívelően képes a társadalmi, gazdasági és környezeti egyensúlyt, a fenntarthatóságot és a területi felzárkóztatást biztosítani. Elkötelezettek vagyunk amellett, hogy a döntések kutatásokon és hatásvizsgálatokon alapuljanak. Felelősségmegosztás és részvételiség, hiszünk a közösségek erejében. A hatékony, igazságos és méltányos döntéshozatal ott van a legjobb helyen, ahol a problémák felmerülnek. Fontos számunkra, hogy a döntések az érintettek bevonásával hozzájuk a lehető legközelebb szülessenek, és mindenki vállalja a felelősséget a döntései. Elfogadás, tisztelet és szabadság, minden ember egyenlő,
Az elfogadás annak elismerése, hogy minden embernek helye és értéke van a közösségben. A tisztelet azt jelenti, hogy mások méltóságát és jogait minden körülmények között figyelembe veszi. A szabadság pedig biztosítja, hogy mindenki önmaga lehessen, felelősen élve a döntési lehetőségeivel.